Hagyj fel a negatív önbeszéddel. A mai világban szinte mindannyian tapasztalunk stresszt valamilyen formában. Az életünk tele van kihívásokkal, amelyek munkával, pénzügyekkel, kapcsolatokkal és számos más tényezővel kapcsolatosak. Mindezek a dolgok gyakran túlterhelhetik az elménket, és sokszor a stressz egy állandó kísérőnké válik. Azonban a stressz nem csupán a külső környezetből származik. A legnagyobb forrása sok esetben mi magunk vagyunk. A negatív önbeszéd és a belső kritika, amit nap mint nap alkalmazunk, olyan stresszt generál, ami hosszú távon káros hatással van a mentális és fizikai egészségünkre. A jó hír az, hogy a stressz csökkentésének egyik legfontosabb eszköze a pozitív gondolkodás és a tudatos önbeszéd választása. Ha sikerül áttérnünk a negatív gondolatokról a pozitívakra, az nem csak hogy csökkenti a stresszt, hanem javítja az életminőségünket, növeli az önbizalmunkat, és segít abban, hogy jobban megbirkózzunk a mindennapi kihívásokkal. Miért van szükség a pozitív gondolkodásra? A gondolkodásmódunknak alapvető hatása van arra, ahogyan érzékeljük és kezeljük a világot. Az a mód, ahogyan reagálunk a minket érő stresszes helyzetekre, gyakran meghatározza, hogy mennyire leszünk képesek kezelni őket. Az emberek gyakran a legnehezebb pillanatokban esnek a negatív önbeszéd csapdájába. Ilyenkor olyan gondolatok keringenek az agyunkban, mint nem vagyok elég jó, ez túl nehéz, úgysem fog sikerülni, vagy már megint elrontottam. Ezek a gondolatok nem csak hogy rombolják az önbecsülésünket, hanem megnövelik a stresszt is, ami hosszú távon káros hatással lehet a mentális és fizikai egészségünkre. A negatív gondolkodás hatásai mélyebben hatnak ránk, mint azt elsőre gondolnánk. A kutatások is azt mutatják, hogy a folyamatos negatív önbeszéd hozzájárulhat olyan problémákhoz, mint a szorongás, depresszió, krónikus stressz, valamint a különféle testi betegségek, például szívproblémák és emésztési zavarok. Ha nem változtatunk a gondolkodásunkon, akkor nem csak a stressz szintjét növeljük, hanem elérhetjük azt is, hogy a negatív gondolatok és érzések eluralkodjanak rajtunk, és akadályozzák a személyes fejlődésünket. Ezért elengedhetetlen, hogy elkezdjük tudatosan formálni a gondolatainkat, és helyette egy pozitív, támogató és ösztönző belső párbeszédet alakítsunk ki. A pozitív gondolkodás segít abban, hogy a kihívásokat lehetőségként lássuk, és bátorítást nyújt a problémák megoldásához. Az ilyen típusú gondolkodás nem csak a stressz kezelésében, hanem az általános jóllétünk növelésében is kulcsfontosságú szerepet játszik. Mi az a negatív önbeszéd, és hogyan befolyásolja a stresszt? A negatív önbeszéd az a folyamat, amikor a gondolkodásunkat önkritika, kétség és pesszimizmus uralja. Mivel a legtöbb ember feje a nap 95%-ában automatikus gondolatokkal van tele, könnyen bejuthatunk egy negatív spirálba, amely folyamatosan újra és újra önállóan generálja a stresszt. A negatív önbeszéd különböző formákban jelenhet meg, például önszabotás. Ahelyett, hogy támogatnánk magunkat, folyamatosan azt mondjuk, úgysem sikerül, minek próbálkozom. Katasztrofizálás. A legrosszabb forgatókönyvet képzeljük el minden egyes helyzetben, függetlenül attól, hogy a valóság mennyire kedvező. Általánosítás. Az egyes hibákat vagy kudarcokat az élet összes területére kiterjesztjük, például mindig elrontom. Önsajnálat. Elmerülünk a saját problémáinkban, miközben úgy érezzük, hogy mások élete sokkal könnyebb. Ez a fajta belső beszéd nem csak a stressz fokozásához vezet, hanem az önbizalmunkat is lerombolja, hiszen folyamatosan megkérdőjelezzük a saját képességeinket, és úgy érezzük, hogy képtelenek vagyunk kezelni a feladatokat. A negatív gondolatok elindíthatják a testben zajló stresszválaszt, például felgyorsulhat a szívverés, fokozódik a vérnyomás, és növekszik az izomtónus. Hosszú távon ez a test folyamatos harcolj vagy menekülj állapotába kerülhet, ami mind mentálisan, mind fizikailag kimeríthet minket. Ahelyett, hogy a problémákat megoldanánk, a folyamatos stressz és szorongás miatt egyre nehezebbé válik a megfelelő reakciók és megoldások megtalálása. Hogyan csökkenthetjük a stresszt pozitív gondolkodással?
A pozitív gondolkodás nem arról szól, hogy elnyomjuk a negatív érzéseinket vagy elhallgatjuk a problémákat. Inkább arról van szó, hogy hogyan reagálunk a nehézségekre, hogyan látjuk őket, és hogyan tudunk belőlük tanulni. A pozitív gondolkodás abban segít, hogy a stresszes helyzetekben is képesek legyünk megőrizni a nyugalmunkat, és objektíven szemlélni a dolgokat, ezzel csökkentve a stressz hatását. Íme néhány módja annak, hogyan használhatjuk a pozitív gondolkodást a stressz kezelésére. Első. Tudd meg, mi váltja ki a negatív gondolatokat. A legelső lépés a pozitív gondolkodás felé, hogy tudatosan felismerjük a negatív gondolatokat és érzéseket. Próbáljuk meg azonosítani, mik azok a helyzetek, amelyek rendszeresen kiváltják a negatív reakciókat. Ez lehet egy munkahelyi stresszhelyzet, egy családi vita, vagy egy egyszerű napi feladat, amely kihívást jelent számunkra. A tudatosítás segít abban, hogy jobban kontrolláljuk a reakcióinkat, és elkerüljük az automatikus, negatív gondolatok megjelenését. Második. Próbáld meg más perspektívából látni a helyzetet. Miután felismertük a negatív gondolatokat, próbáljunk meg más szemszögből is ránézni a helyzetre. Például, ha egy munkafeladat nem úgy sikerült, ahogy szerettük volna, ahelyett, hogy önkritikába csapnánk át, kérdezzük meg magunktól, mit tanulhatok ebből a helyzetből. Mi az, amit legközelebb másképp csinálhatnék? Ez segít abban, hogy a kihívásokat tanulási lehetőségekként kezeljük, nem pedig kudarcokként. Harmadik. Gyakorolj pozitív megerősítéseket. A pozitív megerősítések segíthetnek abban, hogy a belső párbeszédünket tudatosan átalakítsuk. Minden reggel mondj magadnak néhány pozitív, támogató kijelentést. Ezek lehetnek például, képes vagyok rá, minden kihívásnak meg tudom találni a megoldását, vagy erős vagyok, és képes vagyok bármit elérni. Az ilyen típusú megerősítések növelik az önbizalmunkat és segítenek abban, hogy jobban megbirkózzunk a nehézségekkel. Negyedik. Becsüld a kicsi sikereidet is. Ahelyett, hogy mindig a hibákra és a problémákra koncentrálnánk, szánjunk időt arra, hogy elismerjük a saját sikereinket, még akkor is, ha azok kicsik. Minden egyes lépés előre segít abban, hogy magabiztosabbak legyünk, és motiváltabbak maradjunk. Ha sikerült egy feladatot elvégezni, vagy bármit, ami előrelépést jelent, akkor állj meg egy pillanatra, és értékeld azt a sikert. Ez segít abban, hogy pozitívabban lássuk a helyzetet. Ötödik. Mindfulness és meditáció. A mindfulness, vagyis tudatos jelenlét, valamint a meditáció hatékony eszközök a stressz csökkentésére. Segítenek abban, hogy a jelen pillanatra összpontosítsunk, és elengedjük a múlt vagy jövő miatti aggódást. A rendszeres meditáció és a mindfulness gyakorlása csökkenti a negatív gondolatokat, segít a belső nyugalom megtalálásában, és javítja a stresszkezelési képességeinket. Hatodik. Kérj segítséget. Ha úgy érzed, hogy a negatív gondolatok túl erősek, és nem tudsz velük egyedül megbirkózni, akkor ne habozz segítséget kérni. A pszichológiai tanácsadás vagy a mentális egészség szakemberei segíthetnek abban, hogy jobban megértsd a gondolataidat és érzéseidet, és megtaláld a módját annak, hogy hogyan tudod megváltoztatni a negatív gondolkodásmódodat. A negatív önbeszéd hatásai rendkívül károsak lehetnek a mentális és fizikai egészségünkre. Ha folyamatosan kritikusan beszélünk magunkkal, és túlzottan fókuszálunk a hibákra, akkor az stresszt, szorongást és alacsony önbecsülést okozhat. Azonban a pozitív gondolkodás alkalmazásával, és tudatosan a belső párbeszédünk alakításával, csökkenthetjük a stressz szintjét, javíthatjuk az önbizalmunkat, és növelhetjük az életminőségünket. A tudatos pozitív gondolkodás, a pozitív megerősítések, a problémák más perspektívából való látása, és a mindfulness gyakorlása mind segíthetnek abban, hogy hatékonyabban kezeljük a stresszt és a mindennapi kihívásokat. A legfontosabb, hogy felismerjük a negatív gondolatokat, és tudatosan változtassunk rajtuk, hogy elősegítsük a mentális jólétünket és a stressz kezelését.